Jelen voltunk az Ezüstfenyő Alapszolgáltatási Központban március 6-án, amikor Erős Jánosné Izolda beavatta a grillás készítés fortéjaiba az érdeklődőket. Felolvasztom a cukrot. Felolvasztom a cukrot. Nem, szedzel. Várjál, majd megmutatok a szezámmagot. Igen, csak azt. Mióta tetszik süteménysütéssel foglalkozni? Hát körülbelül olyan 28-30 éve. Ma láttuk, hogy csodálatos grillás süteményt tetszik tudni készíteni. Honnan van a recept? Kitől tetszett tanulni? Nagynénémtől tanultam. Ő egyszer megmutatta, mert ezt általában csak egyszer szokták megmutatni. Ő egyszer megmutatta, ő még akkor csak 5 félét csinált, ő a Jásságból származott, és itt lakott a templom utcáján. És akkor valakire akarta hagyni, de akkor nem nagyon volt hozzá kedve, meg nem is igazán sikerült. Aztán egyszer úgy hozta a sors, hogy elkezdtem csinálgatni, aztán egyre többet, és akkor ezt már ennek csak a fantázia szab határt. Meg sok mindenki kért, hogy ilyet, olyat, hőlégbalonos találkozóra, mit tudom én, valamilyen rendezvényekre. Újjecki doktor úr, mikor ment nyugdíjba, akkor kértek a tanástól, hogy csinálják neki meg akarták viccelni, mert kicsit félt a kutyáktól, és akkor ilyen a kutya fogta a nadrágját, meg ilyen dolgokat, és akkor aztán úgy ha lerajzolják, vagy megtervezik, akkor azt a rajz után meg tudom csinálni, vagy a TVK Szabadidőközpontot megcsináltam. Az első ilyen kiáltás, meg ilyen az most volt Milotán, többször voltam ilyen kisebb kiáltásokon, de igazán nagy, csak a mostani volt a tavaly a Milotán. Úgyhogy ott a Guinness rekordok könyvébe bekerültük, az ország csupa szívmézes kalács házát csináltuk meg ilyen grillás találkozó volt, egy nagy ház volt, az átcsinálta meg a faszerkezetet, és ilyen szívekkel volt kirakva. Hát jövőre is meg vagyunk hívva, kaptunk egy oklevelet, bekerültünk a Guinness rekordok könyvébe. Aztán először csináltam a mézeseket is, de aztán már úgy nem bőztem, és akkor a barátnőmnek ő segített nekem otthon is, meg ott laknak nem messze hozzánk, és akkor mondtam, hogy ő is nagyon szépet tud, és akkor őt is meghívták, és hát ugye együtt szoktunk tulajdonképpen, hát ő grillást nem nagyon csinál, ő inkább a mézest. Én már most annyira nem szoktam túl sok mézest csinálni, mert nincs rá időm. Mi a titka a grillásnak? Hogyan készül? Hát a grillásnak folyékony, teljesen fel kell olvasztani a cukrot, hogy folyékony legyen, teljesen folyékony, és akkor kell beletenni a daráldiót, vagy lehet mindenféle magakkal, szezámmaggal, napraforgó maggal, tökmaggal, mogyoróval, lehet darabossal, lehet daráltal, mákkal, én olajos magvakkal.
Ennek nincsenek úgy formájai, ezt tulajdonképpen majdnem minden csak szabad kézzel csinálom, saját kigondolom, hogy lehetne, és akkor ez mind üreges, mert ha nem lenne üreges, nyilván akkor a tömört nem lehetne megenni, meg kemény lenne. Ezt mindig úgy kell kitalálni, hogy üreges legyen, és akkor lefényképezték nekem van egy ismerős Szentendrén, és akkor a kórházból kivittek oda, és magukhoz, és akkor elmentünk a Marcipán Múzeumba, lefényképezték nekem a hintót, és akkor azt megcsináltam grillásból, a marcipán hintót, megvan a fényképe is, meg bármit, hogyha ugye, látás után meg tudom csinálni, és ennek a lényege az, hogy nem formára készülnek, hanem ez mind egyedi, és talán 2 egyformát nem is lehet csinálni. Fehér, ilyen lazúrral díszítek, ami tojásfehérjéből meg porcukor és egy pici ecetből áll, és akkor celofán zsocskót csavarok, celofán ilyen kockát megcsavarom ilyen zsocskónak, és azzal díszítek. És azzal lehet olyan vékonyan díszíteni. Gondolom nem csak a unokáknak vagy gyermekeknek az örömére készül, hanem mint hogyha egyfajta hivatás lenne ez. Igen. Igen, nagyon sokszor már abba akartam hagyni, de valahogy nem lehet. És akkor mindig egy újabb fajta valamit kérnek, akkor az olyan kihívásnak tekintem, és szeretem megcsinálni az olyan dolgokat, mert csináltam a parlamentben is nem is egyszer, meg többször csináltam már így színészeknek is. Tulajdonképpen én azt hiszem, hogy ami úgy munkaigényesebb volt, az a hintó volt, amit a Marcipán Múzeumban láttam, és az olyan egy kicsit olyan sikerélményt adott.